Sziasztok srácok, én Máté vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban. Ebben a mai videóban Liverpool minden transfer elfogadása, ami azt jelenti, hogy ami ebben az évben érkezett ajánlatokat mind elfogadjuk, egyiken sem utasíthatjuk el. Egyedül csak úgy lehet az, hogy nem megy el egy játékos, hogy ugye nem ír alá a csapathoz. Amihez hát kevés az esély, de reméljük, hogy azért a jobb játékosok kitartanak mellettünk. Nézzük is. Szóval itt is vagyunk, és szerintem tekerjünk bele az időben, mindenképpen, mert csak akkor kezdenek el jönni az ajánlatok játékosokra. Kb. Ide ugye ez a tournament invité izéhoz. Tekerjünk oda, már amennyire lehet. Na nézzük, kikért jöttek ajánlatok, ha jöttek. Láttam. Hát, szerencsére ezeket nem fogadták el. Viszont itt Joe Gomez-t és Robertsont így valószínűleg el kell adnunk, vagy hát nem valószínűleg, hanem biztos, hogy el kell adnunk. Szóval nem járunk jól, őszintén megmondom, ugyanis itt láthatjuk is, hogy Joe Gomez elhagyja a csapatot. Ez még annyira nem szúrt szívem, őszintén megmondom, de majd ha jönnek Salah, Van Dijk, meg ilyenekért ajánlatok, azok már jobban szívem fognak szúrni. Hát Robertsonért is bejelentkeztek ezek szerint. És most van egy kis baj a csapatban, hogy Csimikás van itt, ami nem annyira jó, de és nem is igazolhatunk, tehát azt elfelejtettem hozzátenni, hogy nem igazolhatunk, tehát azzal a csapattal kell végigvinni, aki van. Nézzük, jelentkező. Pazd meg. Hát jó, ezt elfelejtettem kivenni, de rip, nyugodjon békében. Ja, hát de ez, gyerekek, viszont így, hogy azért elviszi konkrétan a fél csapatot, tehát már nagy játékosokért jelentkeznek be, így azt szerintem megengedhetjük, hogy fél év után lehessen igazolni, már Van Dijk elmegy, tehát elmegy mindenki szép sorjába, szóval lehessen igazolni, azért gyűlni fog a pénz, meg mindenhogy így mindenkit eladunk, érted, de jó, Zsota is elmegy. Na, nézzük. Első meccsig oda tekerek, és jelentkezek. Itt is vagyunk az első meccsnél. Megnézzük a transfereket, de ez így nem jó, mert Csimikásért is bejelentkeztek, érted? Ja, React. Jó, ezt most a loan to buy-t, ezt nem fogadom el. Szerintem érthető okokból. De mindegy, szimuláljunk fél évhez, és megmutatom, hogy kiket adtunk el majd akkor. Szóval, ja. Éppen most írta Vágom, hogy mikor vagyok kész a videóval, mert már nagyon szeretném megvágni a videót, amit most csak nektek. Írta neki, hogy még azért van egy kicsi a videóban, de ha tetszik, akkor tényleg nyomtak egy like-ot és iratkozzatok fel, hiszen a feliratkozással jelzitek, hogy tetszenek a videók, amiket csinálok, sőt, ha lájkot benyomjátok, azzal még jobban jelzitek, hogy szeretitek a videóimat, és hogy csináljam tovább. Lehet donételni, ott van a Twitch-em a leírásba, ha arra rámentek, ott lehet donételni, de ide is majd leteszem a linket, nagyon megkezdem a donételtek, hiszen az összes donét, ami nekem jön, azt vagy egy gyermekkórháznak felajánlom, vagy annak, hogy jobb minőségű legyen a videó, egy új webkamera, monitorok, gépe, valami cucc, de azt majd eldöntjük közösen a chaten, viszont tényleg, hogyha szeretnétek segíteni a munkásságomat, akkor egy donate-tel is megköszönöm, de egy like-kal is nagyon szépen.
és majd ha többen feliratkoztak, akkor már lesz csatornatagság, amit meg még jobban megteszem, ugyanis oda menni fognak majd külön tartalmak, amiket csak a tagok láthattak, de olyan is, vagy hát az is be lesz szállítva, hogy a tagok előbb látják a videókat, mondjuk egy nappal, mint akik nem tagok, de az majd a jövőben lesz. Szóval, ja. És majd visszatérek, vagy hát igazából most fogunk megállni mindjárt, mert már január végén fogunk megállni, akkor majd jelentkezek. Na és itt is vagyunk. Igazából eladni nem nagyon tudtunk eladni embereket, viszont most még jött 2 emberért ajánlat, szóval az csak az egyiket fogadom el. Szerencsére nem vittek el sok embert, viszont nem igazolunk, hiszen így izgalmasabb, és majd a szezon utolsó meccsét, bármi is lesz az, szezon utolsó meccsét lejátszom. És bármi is lesz az, lejátszom a szezon utolsó meccsét, és akkor megnézzük, hogy ezzel a csapattal hogy tudtam teljesíteni, hiszen ugye úgy beszéltük, hogy fél évtől nem adunk el senkit. Szóval megnézzük, hogy tudunk teljesíteni, remélek, hogy szezon utolsó meccse, és majd visszatérek. Még minden helyben volt. Lehetük, amit nagy jaj. El is felejtettem, hogy videózok. Na, hát igazából még csak februárban tartunk, mindjárt igazából vége. Szerintem Premier League-et megnyerhetjük, van esélyünk rá megnyerni a Premier League-et, szerintem BL-ben nem leszünk ott, hiába BL a háttér, mert az csak úgy bebágolt. Ott vagyunk a BL-be, gyerekek! Most látom. Basz. Miért kapunk ilyen csapattól chat? Miért? Nem is streamelek, basz, még miért mondom, hogy chat, na mindegy. Na nézzük. Egy jó 5-0, vagy 0-5. Kirúgás szélén állunk a Liverpoollal. Szóval nem sokára jön a szezon utolsó meccse. Szóval nem tudom, mi lesz így, gyerekek, nekem nem jönnek össze ezek a karrierek, lehet csak szimplán béna vagyok benne. Nem tudom, nem mindegy. De nem akar összejönni. Tegnap volt a Klub VB. Azt ki kell vágni itt. Majd. Tegnap volt a Klub VB. Nyert a Chelsea. Nem annyira örülök neki, de... Hát. Igazából a legjobban megjellemelt csapat, azt tudjátok, ki lett volna? A Barcelona! Csak azért nem indultak. Pedig ha indultak volna, simán megnyerhették volna. Ha nem, hát, de megnyerhették volna, még a PSG-t is talán sikerült volna. Mindegy, BL-ből kiestünk. Szóval BL az már nem lesz ott, viszont még meg lehet a Premier League. Így úgy most már lehet, nem? ASMR. Meg is jöttünk a szezon utolsó meccsért, hányitokak vagyunk a Premier League-be. Hát eddig az egy nagyon szar hely, nem tudom, hogy miért ott vagyunk, őszintén megmondom, fingom sincsen. De játsszuk le a mérkőzést. Tökéletes. Hát igen, ott 2 védő hiányzik. De többieket nem jött értük ajánlat. Szóval pedig amúgy néztem, miközben szimuláltam, most így a végén nem néztem már, mert ugye fél évtől nem adunk el, de fél év előtt, mikor szimuláltam, ott nézegettem, vagy hát néztem, hogy kiket lehet eladni, és amúgy Salahért is bejelentkeztek, Szoboért is, és Gakpoért is bejelentkeztek, és akkor rányomtam nyilván, hogy accept, de nem adtuk el, vagy nem mentek el.
Az mekkora játék? Szobó. Már befele húzzuk. Kicsit túl spiráztuk szobóval. Az 11-es. Piros lap, nem? Nem piros lap. Szoboszlaival bebasszuk. Nem? Ha ez belőlem, akkor mindenki nyom egy feliratkozást. Aki megnézi ezt a videót. Nem lövöm be. Nem baj, attól függetlenül nyomattok. Túl kicsit nyomtam, az volt a baj, amúgy simán belőhettem volna. Lefordulunk. Anyás! Nem igaz. Kvansával figyelünk. Az tiéd, Konáté. Bazd meg, fejelni meg nem tudunk. Érted? Hoppá, Konáté. Hoppá! Egy védő megalásza? Azt hittem, még be is megy. Hát pedig mekkora lett volna, még be is megy, érted? Köszi. Ez mekkora egy hülyeség volt már amúgy. Mekkora egy mák gól. De nem baj, vezetünk, hát most ez a lényeg, nem? Az a lényeg, hogy vezetünk. Várható egy Eurotrack szimulátoros magyar verzió, vagy hát igazából Hungary Map-es videó is, az meg fog jelenni, és most nagyon sok videót fogok felvenni, hiszen jövő héten táborban leszek, és be kell ütemeznem egy csomót, hogy jövő hét utára kitegye a videókat. Szóval, ja, most nagyon sokat fogok videózni, nagyon sok videót fogok felvenni a napokba. Igazából ma meg holnap fogom a legtöbb videót felvenni. Aztán stream az mondom nektek, hogy lesz, de nem sok. Tehát, hogy nem lesz 24 órás stream mostanában, meg 5 órás stream, csak 2 órásak maximum, mert ugye meg kell vágni a videókat. Vagy hát igazából vágja, de hát én is segítek neki, meg van videóm, amit én vágok, tehát hogy például megcsinálok egyszerre 2 videót, akkor az egyiket ő vágja, a másikat én vágom, meg érted? Ja, és 11-es, hello, vagy szabad, vagy micsoda ez? Ez már piros lapnak kéne lennie, hát nem, az előbb kapott egy sárga, jó, a szoboszlaival. Szóval, ha most belövöm, akkor mindenkinek fel kell iratkoznia. Figyelj! Ez is kicsi. Ha nem, jó, az jó lesz az egy szobógolra. Mégse. De szóval, hogy ott tartottam, hogy stream az csak 1-2 órás lesz, és nem is minden nap. Mert nagyon sok videót kell felvennem, aztán megvágnom, meg segíteni megvágni. Meg készülni igazából ilyen terveket. Tehát gondoljatok bele, hogy igazából mielőtt felvettem ezt a videót, vagy amikor felvettem azelőtt, mert elkezdtem felvenni, azelőtt igazából fingom nem volt, hogy milyen videót szeretnék csinálni, és már bekapcsoltam minden, webcam be volt állítva, meg már minden, de kb. Egy 20 percet baszakodtam azzal, hogy milyenféle videót vegyek fel. Mert klub VB-set nem tudok, mert ahhoz kell ahhoz kell, mi a faszom, mód, nem találok olyan módot, ami jó, szóval kommentbe írhattok olyan modot, ami ingyenes klub VB-s. És akkor ezzel baszakodtam 20 percet, utána ugye megtaláltam ezt, vagy nem megtaláltam, kitaláltam ezt, hogy minden transfer elfogadása a Liverpoollal. Azt a kurva mekkora gól, Konáté. Mi asszal. Szóval nem ilyen könnyű felmenni egy videót, tehát felveszed, itt ülsz a gép előtt egy órát,
abból lesz egy 15 perces videó a végén, vagy egy 20 perces videó. Érted? Na mindegy, ja. Szoboszlai. Ha most ebből gólt lövök, akkor igazából leszimulálom a mérkőzést. De hogy lövök, még lőhetek gólt. Fújjad már le, Spori! Igazából leszimulálom, ez semmi értelme, tehát 3-0 érted, ezt már megnyertük ezt a meccset, Sim2End, és akkor kikapnánk, tudod. Még Gravenberch lőtte igolt. Szóval, srácok, hoppá, ez mit van, de igazából nem számol semmi, de mindegy. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, hogyha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Máté voltam, sziasztok, ja, és ugye mondtam, hogy lehet donítálni, azt nagyon megköszönöm, hogyha donételtek, mert vagy egy gyermekkórháznak adom, vagy olyanra költöm, ami a videóba fog segíteni. Meg hogyha feliratkoztok, meg hogyha nyomtok egy lájkot. Köszönöm szépen, srácok, sziasztok!